Yo también te ofrezco mi cruz. Esta angustia y este dolor por no saber dónde está mi hija. Solo te pido que me ayudes, te lo suplico. Señor, haz que Sor Bernardina o cualquiera de las monjas se acuerde y sepa dónde se llevaron a mi hija. No sé cómo tengo paciencia para esperar hasta mañana y no correr a hablar con ellas. No me abandones, Padre mío. Bendito seas, Dios, con tu Hijo y con el Espíritu Santo. En nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Papá, papá, papito. Papá, papá, papito. Te suplico con todas mis fuerzas que me des la oportunidad de encontrar a mi hija y de poderla poner en los brazos de Luciana. Ella ha sufrido mucho más que yo. Uram, kérlek, segíts meg engem. Megőrít a fájdalom és a bánat, hogy nem tudok saját gyermekem hollétéről. Nem is kérlek, hogy segíts, könyörgök neked. Uram, kérlek, add, hogy Bernardina nővér vagy, akik ismerték őt, emlékezzenek, hová vitték a lányomat. Kérlek, Uram, adj nekem türelmet, hogy ne rohanjak most azonnal hozzájuk, hanem várjam meg a holnapot. Atyám, ne hagyj magamra. Áldott légy, ó Uram, áldott legyen a te fiad, sokképpen a Szentlélek is, az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Papa, papa, apuci. Papa, papa, apuci. Ó, Istenem, tiszta szívemből könyörgök neked. Adj erőt és hitet, hogy megtaláljam a kislányomat, és hogy visszaadhassam őt Luciánának. Az az asszony rengeteget szenvedett, Uram.